tényleg a mai napig visszük a saját cégünket, és nekem az alapvető értékelem az, hogy nem taníthatunk semmi olyat, amit nem tudunk a saját életünkben példaértéken megmutatni nektek. És ettől vagyunk hitelesek, és nálam ez egy alapvető kritérium. És csupa olyan vállalkozó dolgozik velem, akik példaértékű életet élnek, és meg tudják mutatni a vállalkozásukban, hogy ők igenis meg tudták csinálni. Tehát nem visszamondjuk a könyvnek a 75. oldalának a 4. bekezdését szó szerint, hanem gyakorlatilag meg tudjuk mutatni. A témaválasztással kapcsolatban Hornok Jenő, térségfejlesztési koordinátor azt mondta, most érezték időszerűnek, hogy átadják az ezzel kapcsolatos tudásukat a cégeknek. A nyári szünet után egyből egy ilyen érdekes témával készültünk. Ugye itt a rendezvénynek az előkészülete, megbeszélése, témafelvetés így még nyár elején megtörtént, és akkor így a szeptemberi első hetét jelöltük meg, hogy így a pihenés után egyből egy ilyen érdekes témával rukkolunk elő. Ugye a céges generációváltás statisztikai adatok alapján elég sok vállalkozást, családi vállalkozást érint, nagyjából 130 ezres létszámot, és azt gondolom, hogy ez olyan terület, ami nem nagyon kerül előtérbe napjainkba, kicsit mintha így a cégvezetők nem fordítanának elég figyelmet rá, vagy a tulajdonosok, holott az adott vállalkozás hosszú távú fenntarthatósága és működése szempontjából ez roppant fontos és érdekes téma. Én nem tudok róla, hogy lenne kifejezetten olyan ágazat, ami meghatározó vagy kiemelkedő. Gyakorlatilag azt gondolom, hogy roppant széles skálán mozog, hiszen ugye családi vállalkozások is, vagy hát, hogyha nem a családi vállalkozásokban gondolkozunk csupán, tehát számos területen működnek, és ebből adódóan érintettek is, vagy érintetteké válhatnak. Érdekes előadásra számítok, a téma is mindenképpen az. Azt gondolom, hogy tanulni fogunk mi is, mint kamara belőle, és azt gondolom, hogy majd a visszajelzések is pozitív irányba mozdulnak, és akkor erre építve akár majd ezt a témát folytatni is tudjuk mélységében. Időszerű lenne egy adatvédelem, adatbiztonság, tehát most a mai témához annyira nem kapcsolódik, de a vállalkozói visszajelzések alapján ez újra előkerülhet. Korábban egyébként így a tavasszal már téma volt, júliusban volt egy jogszabályváltozás, ami generálja azt, hogy ezzel a témával újra foglalkozzunk, és hát természetesen folytatjuk az üzleti találkozókat. Jövő héten lesz majd Hőgyészen vállalkozói üzleti találkozó, és folytatódik a mentorprogramunk is. Szekszárdi előadásán Lackó Péter többször is hangsúlyozta, hogy gondolatmenetei alapját az képezi, hogy minden, amit a cégeknek tanácsol, azt képesek legyenek majd beültetni ténylegesen a gyakorlatba. Mi egy klasszikus szervezetfejlesztési konzultáns cég vagyunk, nem tanácsadók vagyunk, józan, egyszerű rendszereket segítünk a cégek életébe gyakorlatba bevezetni, és amit rólunk tudni érdemes még, hogy mi nem könyvből tanult okostojások vagyunk, hanem mi gyakorlati cégvezetők vagyunk, tehát az én csapatomban csupa olyan sikeres cégvezető van, milliárdos cégeket vezetnek, menedzselnek, akik már kijöttek tulajdonosi pozícióra, nagyon jól működik a cégük, és szeretnénk a tudásunkat átadni a többi vállalkozónak is, és mi területen dolgozunk, személyre szabott programokkal, stratégiákkal, és így segítünk nekik elérni a céljaikat a gyakorlatban. Évén, hogy minden vállalkozás teljesen egyedi, olyan, mint egy egyedi DNS lánc, vagy egy új lenyomat. Amiről én ma beszélni fogok, az a generációváltásnak az alapvető hogyanja, hogyan kell általában lezajlani egy generációváltásnak, és erre érdemes nagyon odafigyelni, lévén, hogy még nemzetközi szinten is az első generáció váltását, még nemzetközi szinten is csak a vállalkozások 30%-a éri túl. Tehát meg fogom mutatni, milyen alapvető feltételek kellenek ahhoz, hogy egy generációváltás sikeresen végbe tudjon menni. Milyen buktatói vannak ennek, és természetesen adok olyan megoldást is, amit ha az itt ülő hallgatók, ha figyelembe vesznek és a saját vállalkozásaikra sikeresen le tudják képezni, akkor már van esélyük arra, hogy sikeresen végig tudjanak menedzselni egy generációváltást. Mi egy dolgot várunk el minden egyes képzésünkből, a gyakorlati alkalmazást.
A tanulásnak egyetlen célja van, alkalmazni. Tehát én éppen emiatt olyan példákat, olyan praxisokat mutatok meg, amit aztán, hogyha a saját vállalkozásaikra tudnak adaptálni, azt már meg tudják csinálni. Tehát nem általános lőzüngöket fogok pufogtatni, hanem tényleg húsvér gyakorlati példákat, én azt gondolom, hogy ez a legfontosabb, ez a legfontosabb. Egy vállalkozás mindössze három lehetséges jövő ellenézve, bármelyik vállalkozás a világ bármelyik területén, bármilyen iparágban. Jó? Az egyik az, hogy sikerül aktív tulajdonosi vezetés mellett családon belül hosszú generációváltásokkal hosszú időn belül átörökíteni a céget.